Sziasztok! Köszöntünk mindenkit a Tennessee Titans Hungary szezonértékelő podcastjében, ahol is Rajnával és Nándival fogjuk elemezni ezt a lezárult szezont. Igazából, ahogy korábban is szoktuk, vagy csináltuk, a támadó és védő oldalról értékelünk, aztán egy összességében megnézzük is, hogyan is zárta a csapat a szezont, valamint mi várható, vagy mit szeretnénk a későbbiekben, kitérve némileg a esetleges várható igazolásokról, fizetési sapka és egyéb játékos mozgásról. Úgyhogy hát kezdjük is a támadó oldalról. Szerintem az előző szezon beharangozó podcastben mindannyian egyetértettünk abban, hogy ez a támadó falunk óriási kérdőjel. Hát igazából, és nem is nagyon nagy kérdőjel, mert kb. Erre számítottunk, ami itt véghez ment. Hát borzalmas volt az egész egység, de hát amilyen játékosok álltak fel, igazából nem is olyan meglepő ez a helyzet. Így mondhatjuk, hogy igazából Skolonski az újonc, aki maradt úgymond egy biztos pont. Abból a szempontból se volt egyszerű a helyzet, hogy ugye neki volt egy vakbélműtét, ami miatt ugye több meccset kihagyott, tehát itt nem tudom hány összetételben láttuk ismét ezt a támadófalat, aminek ugye az lett a legvége, hogy Tannehill meg is sérült sorozatos ütésektől. Úgyhogy ez a támadófal, ez eléggé leszerepelt. Ti mit gondoltok erről? Igen, tehát azért, de még ezt tényleg sejthettük, tehát azért az egy összeeszkábált fal volt, és ami szerintem visszajött, és majd erről már gondolom beszélünk talán még a későbbiekben, hogy ugye ez már sorozatban talán a harmadik szezon volt, amikor ilyen rekord közeli sérülésünk volt, és a támadófalban ez különösen igaz volt, itt is össze-vissza sérült volt, tényleg volt műtét is, de mindenfajta egyéb sérülés is volt itt. Ezért aztán ugye a támadófalnál az összeszokottság, meg a szervezettség ugye az elsődleges, tehát nem is elsősorban az egyéni képességek, ami nyilván fontos, de az összeszokottság még fontosabb, és az abszolút nem is tudott meglenni. Talán ennek az eredménye az, hogy akkor most egy kicsit támadófal-centrikusabb edzői gárda érkezett a Vrabelére után. Ez tényleg teljesen megakadályozta, hogy bármit is tudjunk értékelni. Tehát egy Derrick Henrynek se tudom, hogy mennyi jövője van, nyilván az irányító poszton, hogy Tannehillben még mennyi van, Will Levis mit tud, elkapóknál is nem volt releváns, hogy el tudnak elszakadni, mert addigra a támadófalon átjöttek. Tehát igazából az egész dolog a támadófal miatt szerintem teljesen értékelhetetlen. Tehát nagyon gyengék voltunk, de hogy nem is értem, nem is tudom megítélni, hogy pontosan melyik egység mennyire rossz, mert a támadófal ezt lehetetlenné tette. Én is köszöntek mindenkit. Hát szerintem a probléma nem csak ugye azzal volt baj, hogy ki milyen teljesítmény nyújtott, hanem azért itt fél is lett menedzselve a dolog. Gondolok itt arra a Dillard szerződése, amit hát szerintem mindannyian kétkedve fogadtunk, és be is igazolódott, hogy hát ez egy rossz döntés volt az új menedzserünk részéről. Jó, nem volt sok mozgástere, mert ugye nem sok pénz volt, amit költhetett, és valahogy meg kellett oldani a posztot, ugye a left tackle posztot, de mindesetre rosszul döntött, és szerintem el is befolyásolta sok esetben, hogy félrementek a dolgok, mert ugye mikor kiderült, hogy ő Dillard használhatatlan, próbáltunk átszervezni. Gondolok itt arra, hogy ugye a Petit Frere-t átvittük, ugye miután visszatért az elvértásából ugye a bal oldalra. Tehát ezek mind olyan kényszermegoldások voltak, amik hát sajnos nem jöttek be. A többi részével egyetértek egyébként, amit mondtál Rajna, mert hát így van, tehát olyan szinten megölte a csapatjátékát, hogy nehéz megmondani, hogy vajon ténylegesen mással is volt-e gond
ugye offense oldalon, bár én azt gondolom egyébként, hogy én szigorú leszek, szerintem Tannehill felett eljárt az idő, szerintem meg komoly sérülése is voltak, ő már nem alkalmas arra, hogy egy teljes szezonon átvigyen egy komoly célra törő csapatot, ez az én véleményem. A másik meg az elkapó sorban is a Burks játéka nekem, meg maga a csapatban betöltő szerepe nagy csalódás, tehát hogy állandóan sérült, hogyha játszik, akkor gyakorlatilag észrevehetetlen. Azért szerintem az azért elég rossz dolog volt, hogy hát nyilván az ő szempontjából volt rossz dolog, mert mi örült ő neki, hogy a Hopkins, aki idejött veteránként, és akkor ő, ezt tudom, hogy egy klasszis játékos, de hát ő egy húzó ember lett nálunk, és ő hát szezon közben hoztuk ide, tehát ez a, nem akarom megint a múltat felhozni, de ez a AJ Brown trade, ez több szempontból is, hát nekünk ez bal szerencsésen sikerült. Igazából még annyit hozzátennék, ugye, hogy még nem elég, hogy ugye kezdtük egy eltiltással, Petit Frere ugye eltiltással kezdte, és hogy visszatért, de még ráadásul rossz is volt, tehát nem is az, hogy úgymond még kiváltana valakit. Én nem biztos, hogy rossz voltam, de mert nagyon sokszor ugye a bal oldalra kellett felállni, hát nem tudom, jobb oldalon mennyit játszott. Hát végül is Hubbard jobb volt, tehát a jobb oldalon, tehát annyira nem is mondhatni azt, hogy feldobták volna oda a szélére, de persze nyilván nem egyszerű, tehát nem úgy van, hogy most egyik oldalra átmegyek a másikra, és tehát nem ugyanaz az a két dolog, de mondjuk az első szezont is néztük, nem volt azért egy meggyőző jobb oldali tackle. Hát lehet, hogy jobb is, azt én is való. Hát ha már így a támadó fal igazából Tannehill, ahogy vártuk, úgymond tudtuk, hogy ez lesz az utolsó szezonja. Hogy látjátok egyébként, hogy ez az a Tennessee-ben töltött idő, én azt mondom saját véleményben, hogy abszolút egy pozitív volt, szerintem sokat köszönhetünk neki. Jó volt ugye a rájátszásban, hogy úgymond elfogytunk. Most itt lehet boncolgatni, hogy neki mi volt úgymond a felelőssége, de azért amikor Mariota után azért beállt a csapatba, jelentősen javultunk. Ráadásul utána már folyamatos nyomás alatt játszott, tudjuk milyen volt a támadófal. Előtte azért szerintem az ő játékával egy jelentős szintet tudtunk lépni, és egy elég jó trade volt ez annó, amikor elhoztuk a Dolphins-tól. Úgyhogy most azzal is egyetértek, hogy neki már ugye lejárt az ideje, nyilván azért hoztunk itt előző, meg 2 szezonban is irányítót, de szerintem abszolút pozitív volt az ő játéka. Ti hogy gondoljátok? Ilyen, ugye ahhoz képest, ahogy érkezett, ugye egy cserével nem túl drágán, és aztán ahhoz képest, amit elvártak tőle, ugye ahhoz képest mindenképp pozitív ez az időszak. Más szempontból meg negatív, nyilván én egyébként Tannehillnek a személyiségét nem azt szerettem, tehát szerintem tényleg nagyon mindig kitette a maximumot, amit tudott. Szerintem viszont nem volt egy igazán átlag fölötti képességű irányító soha, még legjobb éveiben se. Most pláne nem tűnik annak, mondom, egyébként szerintem a támadófal miatt, meg ugye mondjuk az elkapók miatt is egy kicsit nagyon nehéz megítélni, hogy tényleg mennyire járt le fölött az idő, de teljesen érthető, hogyha most tovább léptünk rajta. De abban a szempontból volt szerintem káros Tannehillnek a teljesítmény, hogy egy elit irányító sose volt, tehát ez világos. Viszont annyira elég jó volt, hogy azért ne erőltessük azt, hogy akkor új irányítót kell szerezni, hanem mindig, na majd talán most ebben a szezonban össze tudunk hozni valamit. És ebből a szempontból Tannehill igazából csak így elodázott egy helyzetet, ami végsősorban a Super Bowl esélyes nem nagyon volt a csapat, főleg AJ Brown elcserélése után, aztán pláne nem. És ennek ellenére viszont új irányítókat meg sem néztünk, akivel azért lehetne esetleg újjáépíteni. Tehát ez most, és most ugye majd ez Will Levisről beszélünk, de hogy ez most se látszik, hogy ez megtörtént. Tehát hogy az, hogy
mindig vannak itt ilyen közepesnek tűnő irányítók, akik talán majd ha megugorják az átlag fölötti szintet, akkor igazából ez így csak így időhúzásnak teljesen jó az aktuális edzői stábnak, megvezetésnek, és ebből a szempontból az, hogy igazán elit csapattá tudjon válni a Titans, ez egy kicsit lehetetlennek tűnik, amíg ilyen jellegű irányítók vannak itt, és ez most nem elsősorban a Tannehill kritikája, hanem inkább a vezetése, ami ebbe egy teljesen belenyugodott. Nekem is pozitívum összességében, amit itt töltött, nem lehet rá rosszat mondani. Én annyit hozzátennék, hogy szerintem volt itt SB esély, amikor azon a Bengals elleni playoff meccsen elcsúsztunk, hogyha ott egy kicsivel jobban játszott volna Tannehill, szerintem ott, hát a főcsoport biztos a főcsoport döntő a Chiefs ellen, biztos meg lehetett volna. Ugye az nálunk lett volna hazai pályán, hát nem tudom. Én beleláttam abba a csapatba, hogy az meg tudja az SB-t ugrani. Sajnos elcsúsztunk a Bengals ellen, úgyhogy nem tudjuk meg, hogy ez beigazolódott volna el. Hát amúgy tényleg pozitív, amit itt töltött meg a szerepe. Úgyhogy végülis jó döntés volt, hogy ide hoztak Wilson annak idején. Támadó oldalról még ugye az elkapókat nem említettük, de hát igazából tudjuk, hogy ha elkapókat nézzük, akkor itt Hopkins volt, aki egyedül használható volt. Ahogy Nándi is mondta, Burks eddig egy csalódás, ugye jó, hát volt egy sérülés, meg stb., de azért meg lehet nézni, hogy hány labda ment felé, akkor voltak droppok is. Hopkins viszont egy pozitív igazolás, úgymond, hát ugye abban a szempontból egy picit tartottunk, hogy azért fürödtünk már veterán nagy nevű elkapóval, nem is olyan régen. Úgyhogy Hopkins, hát szerintem úgymond szerencsénk is volt, még van egy év a szerződéséből. Más nem is nagyon tudunk kiemelni, tehát igazából a probléma mondjuk volt azzal is, hogy például az előző szezonban ugye Okonkwo mennyire jól indította úgymond a karrierjét. Most ez, hogy vagy a maga a támadójáték, egy más felfogás, de olyan sokat nem láttuk a támadó oldalon, úgymond a elkapásokat, vagy játékokat tekintve. Most ez nem tudhatjuk pontosan, hogy most ez részben az ő hibája is lehet, vagy maga Kellynek a játékhívásai, de tehát nem is tudunk kiemelni mást a elkapók, vagy akinek el kellett volna kapni a labdát igazából. Igen, nem nagyon brillíroztak. Burks esetében gyakorlatilag tényleg sérült állandóan, tehát amikor véletlenül a csapatba került, utána szinte rögtön kikerült. Tehát én abban a szempontból, hogy ilyen csalódás, hogy egyszerűen nem is volt pályán, most én nem is annyira tudom megítélni azt, hogy ő mennyire jó elkapó, mert... Hát azért volt pályán, tehát ez nem az volt, hogy full, tehát amikor egészséges is volt, ha visszagondolsz, nem sok labda ment felé, vagy ami ment is volt, ugye kiejtett. Nem nagyon volt egészség, tehát én nem emlékszem arra, hogy igazán egészséges lett volna. Tehát, hogy ott volt egész héten questionable, akkor valahogy beszenvedte magát, akkor utána a következő héten megint nem játszott. Nagyjából ez volt, így a meccsszáma végső soron az ugye egész magas, tehát kb. A szezon felébe játszott, de én nem emlékszem arra, hogy igazán egészséges lett volna valaha, és igazából ugye így jött, tehát még amikor a újon CV-be is már még az edzőtáborban is ilyen különböző sérülésekkel küzdött, tehát soha nem volt igazából egészséges szerintem, úgyhogy nem, ami persze abban a szemben nem menti föl, hogy tök mindegy, hogy miért nem játszik, vagy hogy miért nem tudunk neki dobálni, hogyha nem lehet, akkor ez az első köröstől nyilván csalódás. Én még benne valamennyire bízom, hogy esetleg egy tényleg teljesen egészséges szezont össze lehet belőle hozni, és akkor hátha. De valóban nem úgy tűnik, hogy ebből bármi is lenne. Hopkins szerintem egyébként nagyjából jó volt, de ugye, őnek is se voltak elképesztő számai, meg azért ennél sokkal többre képes szerintem, csak hát nem volt olyan az offense, hogy ebből bármit is lehessen csinálni. Úgyhogy a többiek meg szinte teljesen értékelhetetlenek voltak. Ilyen a Westbrook volt még, aki
relatíve pozitív csalódás is akár, mert nem vártunk tőle sokat. De úgy általában ilyen az elkapósor, az igazából az AJ Brown trade előtt is gyenge volt, és az AJ Brown egyedül jó volt, és akkor ennek lehetett örülni. De egyébként, amióta AJ Brown nem ment, akkor meg pláne egyszerűen nincs elkapó. Tehát ez tényleg az egész ligában szinte példátlan, szerintem, hogy ennyire gyenge elkapósor. Ráadásul nem csak egy szezonban, hanem most már tényleg ez a 4.-5. szezon, amikor ha az egy darab AJ Brown-t levesszük, akkor abszolút nincs célpont a csapatban. Így nagyon nehéz megítélni az irányítók teljesítményét is, de igazából az ő teljesítményeket is egy kicsit, mert a támadófal miatt, tehát egyszerűen annyira gyenge volt minden ebben az offenszben, hogy nagyon nehéz bármiről pozitívat mondani, vagy az lehet esetleg a pozitív, hogy kiemelhetjük, hogy hát ha bizonyos játékosaink, akár elkapó poszton, nem is olyan rosszak, csak annyira rossz volt a többi elem, akár az edzők, akár az irányítók, akár a támadófal, hogy nem tudták bebizonyítani egy jobb környezetben, hogy mire képesek, és akkor esetleg, hogyha egy jobb helyzetet ki tudunk alakítani, akkor majd használhatók lesznek, de ez inkább csak ilyen csalfa remény, tehát az a gond itt, ahogy beszélünk az offenszről, hogy egyik posztnál se látszik az, vagy egy-két ember talán, akire így lehet építeni, hanem az látszik, hogy itt szinte teljesen mindent alapjairól újra kell építeni, ami hát azért nem szokott menni az NFL-ben úgy egy év alatt, hanem az inkább egy ilyen 2-3 éves projekt, hogyha kompetens emberek csinálják. Ha nem kompetens emberek, akkor pedig évtizedekig lehet szenvedni vele. Még egy veterán elkapó volt még a csapatban, a Chris Moore, hoztuk ide. Meg hát akit még a Robinson választott az 5. körbe, a Kyle Phillips, ugye ő volt még ebben az elkapó sorban, de hát tényleg... Ő még többet sérült volt, mint... Hát így van. Tehát tényleg, hát igazából nem tudok mást én sem hozzáfűzni, tényleg ez kritikálni volt. Esetleg annyit, hogy hát lehet, hogy én túl szigorú vagyok, de nálam Burksnek lejárt a megbízása nálunk, tehát hogyha kapnánk egy 3. körös pikket érte és odaadnák érte, én Isten bizony boldog lennék. Tehát én nem látom azt, hogy ő bármikor is ezt az első körös szintet, vagy elvárásokat meg tudná ugrani. Na így összevezetve igazából a rossz támadófal és a egyébek kimenetelét nézve, ugye adódott az, hogy Tannehill megsérült, és így Levis-t is láttuk játszani, és hát elég impozánsan mutatkozott be az a 4 touchdownos meccs. Nyilván nem tudtak újra készülni, ugye szokták ezt mondani, de minket Titans szurkolókat szerintem bizakodásra adott okot, úgymond a játéka. Az már azért a 2-3 meccs után látszódott, hogy igazából nem igaz, hogy ez még csak egy ilyen nem teljes szezon, de azért nem lőhettünk annyira mellé, mint Willis-szel. Úgyhogy azt látjuk azért, hogy a hosszú játékokban is azért részt tud venni, lábon se rossz, zsebben én szerintem jól mozog. Hát nyilván azért itt kellenek még meccsek, meg ugye a támadófalat feltuningolni. Nekem abszolút pozitív volt, én valahogy úgy mielőtt pályára lépett, valami ilyen pozitív gondolatom volt, hogy nem lövünk mellé, igaz nem láttam én sokat játszani előtte, már úgy jön egyetemen. Úgyhogy egyedül egy kicsit nekem az a része nem tetszik, hogy jó, hát mondjuk mindent bele akar adni, mert nyilván mindegyik játékos győzni akar, csak egy kicsit olyan hirtelen haragú, vagy nem tudom, hogy így lekommunikálta a oldalvonalon a edzőke, vagy a társakkal, ott volt egy-két vita is, de hát nyilván ez csak a győzelmi vágynak betudható. Ti hogy láttátok a Levis bemutatkozását és a jövőben mire számítotok? Hát volt a 4 TD-s meccse tényleg ugye az elején, és akkor ugye ez Mariottának is volt gyakorlatilag, aztán utána hasonló ívet futott be. Ilyen pontatlan is volt Levis, ilyen nem is nagyon volt ideje a támadófal miatt, nem is nagyon volt kinek dobni, nem is nagyon volt jó edzői stáb mögötte, aki összerakott volna ki egy olyan
játéktervet, amiben ki tudott volna teljesedni. Tehát szerintem ez senki nem várta azt tőle, egy a második körül beérkezve, hogy egyáltalán komolyan pályára lépjen az NFL-ben az első évében. Ahhoz képest most nem égett kifejezetten le, vállalt felesleges kockázatokat, meg egy csomó hibát csinált, de azért tudtuk, hogy ez nem arról van szó, hogy ő már olyan szinten van, hogy rögtön NFL sztár legyen. Kicsit attól félek, hogy nem volt nagyon kínos. Tehát például Malik Willisnél ugye egyértelmű lenne, hogy ha olyan teljesítményt ott van, hogy Malik Willis, akkor hagyni kell, és akkor építsük újjá. Most viszont az van, hogy mutatott pár jó jelet, összességében inkább nem volt jó, és akkor most nyilván egy tök újjáépítő csapatban, akkor az lesz valószínűleg a gondolat, hogy akkor Levis köré próbálunk építeni most legalább egy, ha nem több évig, és nekem meg annyira nem tűnt reményteljesnek ez a bemutatkozás, hogy biztos lehet benne, hogy akkor egy igazi franchise QB, és akkor inkább ez lesz, ami a Mariotával is volt, Lackerrel is volt, egy kicsit Tannehillel is volt, hogy akkor várjuk azt, hogy na most igazán betörjön, igazán áttörjön, vagy eléggé jók legyenek a körülötte lévő emberek, hogy az is elég legyen egy Super Bowlhoz, amit ő csinál, és igazából ilyen közepes irányítóval mindig reménykedünk, hogy na majd jövőre egy kicsit jobb lesz. És hogy igazán jó irányító, meg én nem látom egyelőre bele. Ilyen első év után nagyon nehéz bármit is mondani, meg azért egyre inkább úgy néz ki így az elmúlt évek draftjai alapján, hogy az egész QB húzás egy elég nagy butri, tehát hogy tényleg szinte véletlenszerű, hogy akit elsőnek vagy tizediknek húznak, abból melyik lesz a jobb. Ebből a szempontból meg nem baj, hogy nem most fogunk húzni irányítót mondjuk, de egy kicsit aggódom, hogy ennek az lesz a helyzet, hogy megint ilyen 8-9-10 győzelmes szezonokat lehet vele összehozni, és akkor reménykedünk, hogy egyszer majd átugrik egy szintet, aztán amikor nem ugorja át, majd nem tudom, 4 év múlva, akkor meg majd próbálkozunk egy hasonló új embert keresni mögé mellé. Hát azért kicsit azért szigorúnak éreztem a szavaidat. Hát szerintem persze a negatívumokat is látjuk ebben, azért voltak azért több jó meccse is, ahol szerintem elég jól játszott. Ez a pontatlanságot mondtál, de hát azért elég jó hosszú labdái vannak, tehát a hosszúkat nagyon szépen meg tudjuk dobni. Most nekem ugye itt ugye a rövid passzos játék, ugye amiben inkább kételjeim vannak, hogy az most azért nem működött, mert a fal miatt mögött nem volt rá elég ideje, vagy itt vannak nehézségei, mert tehát szerintem karerősségileg jobb, és tehát... El tudja dobni messzire, de az elég sokszor nem a elkapó közelébe dobja oda messzire, tehát nekem azért elég gyanús volt, hogy ezeket bevállalja, időnként bejön, de mondjuk úgy 4-ből 3-szor vagy a semmibe, vagy inkább az ellenfél közelébe ment. Jó, tehát ez lehetett azért is, hogy mert tehát neki itt nem volt ideje ezeket tehát normálisan beállni. Én egyébként, én viszont számítottam rá, hogy be fog kerülni a kezdőbe, mert tehát amikor fölvettük a szezonban rongozó podcastet, akkor úgy láttam, hogy hogy elmegy a szezon, vagy talán nem nyújt olyan teljesítményt, akkor ki fogjuk őt próbálni. Ha csak nem lesz olyan teljesen reménytelen eset, mint Malik Willis, de hát szerintem annál bőven jobban teljesített, és hát jó, nyilván kicsit hamarabb láttuk a pályán, mint vártam én is, mert hát ugye korán megsérült a nehéz, de nekem teljesen pozitív volt az összkép, amit láttam tőle. Hát ugye a másik lehetőség az, hogy mindenki azt mondja, hogy az idei irányító osztály az milyen jó a drafton. Hát akkor megpróbálni húzni, de hát most akkor annak mi értelme van? Próbálni. Igen, nem fogunk, tehát hogy nem is, én sem csinálnám a helyükbe. Csak az főleg úgy, hogy nincs első 3 helyen pikkünk, tehát akkor lehet húzni, vagy fel kell trédelni, ami csomóba kerül, vagy akkor lehet húzni valami wrestling irányítót, aki egyébként bejöhet. Nincs értelme. De tehát, nincs értelme szerintem. Jó, hát sajnálatos, hogy Tannehill megsérül, de abban a szempontból nem bánom, mert ugye többet látok játszani. És ha megnézzük Willis, tehát én őt első perctől kezdve nem láttam egy szikrányit se, hogy ő belőle első számú irányító lehet. Tehát, hogy most nem azt mondom, igen, Willis is sokszor volt, hogy túlvállalta, azért nem volt olyan nagyon pontos a labda, nem azt mondom, de benne legalább lehet látni, hogy
én azt mondom, lehet rá építeni. Tehát ha összehasonlítjuk a két játékost, tehát mondom a Willicnél, amikor láttam az első két meccsen, hát mondom, itt ő maximum egy ilyen csere irányító lehet, tehát úgymond mellé léptünk, de hát ezért volt a harmadik körbe. És mellett, amit Rajna mondta, szerintem az meg teljesen megállja a helyét, hogy szerintem Kelly kinevezése szerintem teljesen rossz döntés volt. Tehát szerintem ő nem tudott az egész offense-nek olyan segítséget nyújtani, amivel bárki jobbá tudott volna válni. Tehát én nagyon sokat bosszankodtam a meccsünk alatt. Hát annó Watsonnal jól dolgozott együtt, meg ugye a Vrabel vonal, megpróbáltuk, hát ugye kellett valaki. De Watsonnál nem, szerintem nem offenzív koordinátor volt, nem, hanem maximum QB edző volt, nem? Én úgy emlékszem, hogy a támadó koordinátor volt már Watson. Mert én meg úgy emlékszem, hogy a David Naismith volt, aki azóta már nem is Texans ugye kezdőirányító, hanem neki volt egy évig a offenzív koordinátor, de bocsánat, tévedek. Nekem valahogy úgy rémlik, hogy ő Watsonnal is dolgozott, de lehet én tévedek. Ez is egy különböző minőségben, én is a Millsre emlékszem, de lehet, hogy Watsonnal is dolgozott még más minőségében, alacsonyabb beosztásban. De teljesen mindegy, az a lényeg, hogy nagyon nem jött be, tehát nagyon fura játékhívások voltak, nagyon fura, tehát nagyon nem volt senki kellemes helyzetben, igazából az látszott, hogy senkinek nem csinálják könnyűvé a dolgát azáltal, ami föl van rajzolva. És ezért ez nagyon sokban megnehezíti a játékosok értékelését. Én értékelem a optimizmusot egyébként Lewisszel kapcsolatban, és én mindenkinek igaza. Nyilván, tehát ha a sztárirányító lesz, annak is lehet ez egy kezdőéve, tehát hogy ez abszolút benne van ebben ez az ív is, csak valószínűbb, főleg egy ilyen helyen, meg ilyen kockázattal húzott játékosnál, hogy azért nem ez lesz a sorsa, hanem valami erős közepes. Tehát, hogy szerintem túlteljesített az én várakozásaimat is, csak én ennek valamennyire nem örülök, mert a Willis-féle eset az tiszta volt. Valóban, ahogy mondtátok, hogy ő teljesen homály, akkor nézzük másfelé, és egyből a Levis le is draftoltuk. Most a Levis az annál jobb, hogy draftoljunk mellé, vagy igazoljunk mellé, hogyha sok pénzünk van, ugye, ami most éppen van. És ezért nem fogunk, tehát akkor Levis megnézzük, akkor kicsit javul, jaj, de jó, majd akkor jövőre is javul, és valahogy félek, hogy ebbe a csapdába esünk bele, mert már annyira ebbe a csapdában van gyakorlatilag McNair az egész csapat, ami azért már elég régóta van. Tehát és a 20 éve ezt láttam, és hogy nagyon örülnék, hogyha egyszer lenne tényleg újra egy igazán klasszis irányító, és ezt nem látom még Levisben, de legyen igazatok, és akkor legyen az. Hát a klasszist azt még szerintem mi sem. de hát azért a második évet, igen, hát mit tud mondani az ember, hát ott van, látjuk a Panthers-t az első pickkel, aztán hát inkább. Akkor már inkább Levis, olcsóbb, annyira nem boldogok, szerintem. Igen. Tehát... Jó, de hát ott is azért volt egy komoly edzői probléma, mert hát ott ki is takarították szezon közben ugye az edzőket Reichel az élen, ugye, tehát... Igen, lehet, hogy Price jobb lesz, de ő nagyon rosszul is nézett ki, most ez egy más téma, de tehát amikor én amennyi Panthers néztem, nem volt túl sok, hát így nagyon látványosan tényleg nagyon kicsi Bryce Young, és nem elég mobilis ahhoz, hogy ezt megoldja, tehát hogy ott nem igazán értem, hogy hogy látták az NFL-ben azt, hogy ő egyértelműen sztájrányító lesz, ami az 1/1, miközben ott egy CJ Stroud, aki meglátszik. Tehát nagyon érdekes, hogy ez az igazán profik is teljesen mellé tudnak lőni, ami így 5. percben látszik. Tehát, hogy amit NFL pályára lép, azonnal látszanak a különbségek. Ebből a szempontból, tehát én most, hogyha Bryce Young és Will Levis között kell választani, akkor inkább Levis-t választanám a teljesítmény alapján is, meg a szerződés alapján, meg sok egyéb szempontból is. Úgyhogy ebből a szempontból nem jártunk olyan rosszul azzal, hogy a második körbe úsztunk valakit, mert még ha be is sülünk vele, akkor is kicsit kevesebb pénz, meg draft ment rá. Hát meg valahogy azért, mondom, szerintem úgy pozitívabb volt, vagy nem tudom, most nem összehasonlítva akarom, de én úgy emlékszem, hogy Josh Allen is elég gyengén kezdte az első szezonját, de aztán mégis szinte... A Peyton Manning ugye a legendás, hogy nem tudom, interception rekordokat állított fel az újon szezonjában, és aztán mégis mindig ez legjobb összehasonlítás. Igen. Na, meglátjuk. Na, hát akkor szerintem térjünk át itt a védő oldalra.
Hát itt meg mondhatjuk, hogy ez a felemás, tehát hogy itt egyik meccsen úgymond kiemelkedő volt a csapat, de hát úgy kiemelkedő, hát úgymond a meccshez nézzük, de tehát ő teljesen hullámzó volt. A védőfalat nézve nyilván Simons azt hozta az elit színvonalat, de valahogy nekünk nem tett jót ez a James Schwartz féle távozás, és nem feltétlenül, hogy ez lehet az oka, de azt is hozzátehetjük nyilván, hogy azért itt is foltozgattunk bőven, hogy majdnem, hogy mondhatjuk, hogy meglegyen a csapat. Vártuk Fultontól, hogy egy nagy kiugró éve lesz, hiszen az utolsó évben lépett a szerződésbe, hát ehhez képest még jó, hogy nem adtunk neki szerződést. Ugye amikor már egy kicsit elúszott a hajó, akkor Bayard-et ugye eltrédeltük, ott onnantól kezdve ott lett egy óriási lyuk azon a poszton. Valahogy mindig volt egy jó teljesítmény, de azért mondhatjuk, hogy ott a secondary-t is szétdobálták, tehát valahogy, mondjuk nyilván az egyik hozza a másikat, tehát hogyha a támadó oldalról így teljesítünk, egy idő után azért a védelem se bírja ezt a hullámvasutat. Úgyhogy hát lesz itt dolga itt a vezetésnek, hogy ezt hogyan tudjuk alakítani. Igazából az, amit biztosra vettünk már itt a szezon felénél, hogy ugye Fultonra nem tudunk számítani későbbiekben. Úgyhogy hát nem is tudom, hogy osztályzatra hogy lehetne ezt értékelni. Én nem vagyok ennyire pessimista, szerintem a védelem, illetően van egy jobb véleményem, mint a támadók, mert a támadóknál teljesen reménytelenek láttam a helyzetet szinte egész szezonban. A védőknél azért voltak jó meccsek, voltak biztató teljesítmények egyénileg is, és összességében egy ilyen átlagos védelem volt, ami főleg úgy, hogy tényleg sok sérülés volt, variálni kellett, ugye volt egy kis edzői változás is a szezon előtt, így összességében nem voltam elégedetlen. Ugye, aki egy kicsit alul teljesített, az Landry volt, akitől én vártam, hogy sérülése után akkor tényleg így igazi klasszisként térjen vissza, meg hát így is van megfizetve, és azért ez nem jött össze, de Jeffrey Simons továbbra is nagyon jó, szerintem a védőfalban, akik megfordultak, többnyire jól teljesítettek, a Jaggy Benz pozitív volt, mint ilyen klasszikus tackle-gyáros linebacker, még a cornerek között is voltak ezek a mindenfelől túrt emberek, mint Kayvon Wallace, akik így egész jók voltak ahhoz képest, hogy tényleg szinte semmiből jöttek. Igaz, hogy Bayard elment, az igazából tényleg vezérét vesztette az a védelem, tehát igazából az a Simons, Landry, Bayard trióra akart építeni az egész csapat, és akkor ebből a Landry egy kicsit alulteljesített, a Bayardet meg elcseréltük, tehát ha ezt figyelembe veszünk, akkor szerintem ahhoz képest kifejezetten jó volt itt a teljesítmény. Itt is van egy csomó szabadügynök, meg akit ki kell vágni, és itt tehát itt is elég sok mindent előre le kell kezdeni, de úgy gondolom, hogy itt több mindenre lehet építeni kultúrában is, esetleg egyénileg is, de összességében én a védelem szempontjából nem vagyok pessimista, szerintem ebből lehet jó dolgokat kihozni még a jövőben. Nyilván nem lesz talán liga elit védelem jövőre a Titans, csak amíg ugye a támadósor tényleg a liga legalja, addig tök mindegy nagyjából, hogy a védelem mit csinálja, akkor tényleg iszonyatosan erős védelem kell, az meg nincs meg. Tehát, hogyha a támadók fel tudnak jönni egy átlagos szintre, akkor úgy gondolom, hogy már ez a védelem is egy rájátszásba simán bevihetett volna minket. Most ettől nagyon messze volt a támadósor, úgyhogy én itt sokkal pozitív vagyok, inkább az lenne a lényeg, hogy mit tudunk csinálni például Jeffrey Simonsszal főleg, aki most talán legjobb éveiben van, de nem olyan sokáig várhatóan, és hogy tudunk-e vele valamit kezdeni ezekben az években, vagy akkor csak sokat fogunk neki fizetni, és közben meg újjáépítünk körülötte, és pont mire esetleg beérne egy újjáépítés, addigra már Simons nem lesz már klasszis. Gergővel vagyok most. Hát nekem sem volt ez a védelem pozitív. Nekem az abszolút csalódás az Fulton. Én tőle karrierévet vártam,
ő maga is azt szeretett volna egy szerződés magának, hogy kicsikarni még a szezon előtt, hát hála Istennek nem történt, meg nem fizettük ki. Remélem nem is fog maradni, mert ő kár lenne, hogyha itt maradna. A védelem két évvel nekem az volt a gondom, hogy szerintem futás ellen viszonyatosan ugye visszaestek, sok meccsen nagyon sok yardot beszedtek, meg hát azért valljuk őszintén az ellenfelek azért tudtak haladni. Egyedül ugye a red zone védekezést tudjuk kiemelni, abban továbbra is elég maradt a társaság, tehát nekem ez hogyha, tehát nyilván én nem akarom őket teljesen leszólni, mert tehát a red zone hatékonyságuk az nagyon jó volt, tehát az Bowen azt össze tudta hozni. Őt még megnéztem volna esetleg még egy évet, hát ha tényleg a Schwarz nélküli évnek is egy átmeneti év volt először, de hát nem kerül rá sor. Hát annyi, hogy hát én a jövővel azért vagyok kétséges, mert hát azért itt ugye, több meghatározó kezdőembernek lejárt a szerződése, tehát Autry, akkor a Alshire és Murphy Bunting, ők mind itt kulcsemberek voltak. Plusz Bayard helye. Így van, akkor safety poszton van egy nagy lyuk, és Hooker, aki itt maradt, ő is elég sérülékeny játékos, aki szintén, hát úgyhogy szerintem itt is lesz dolog. Abban viszont egyetértek veled, Rajna, hogy tényleg így a Simmons jövője elég érdekes így ebből a szempontból, mert én nagyon szeretem őt, csak hát neki lesz a türelme tényleg a legjobb évét ebben a formálódó csapatban tölteni, bár legyen úgy, hogy egy év alatt rendezzük a sorainkat, és 2 év alatt már egy contender csapat lesz itt. Én ezt kívánnám neki, meg magamnak is természetesen. Összegezve a két csapategységet, így eljutottunk oda, ugyanis hogy lezárult a szezon. Mike Rabelnek megköszönték a munkáját, és ugye menesztették. Hát mondom őszintén, hogy azért egy jó páran szerintem meglepődtünk. Ugye én miért azzal érvelt, hogy az utóbbi 2 szezon teljesítménye, stb. Hát igazából azért ő is tudja nyilván a csapat vagyis hát a csapat összetételt, a sérüléseket, a játékos, stb. Én inkább ezt ilyen valamilyen személyes ellentétnek érzem, nyilván erről is lehetett olvasni, voltak pletykák, de én azt mondom, és akkor is azt amellett voltam, hogy én egy évet még mindenképpen Rabellel terveztem volna, aztán hogyha a következő is úgy sikerül, ahogy, akkor esetleg más edző után nézni, de én szerintem ez mint a general manager szezon közbeni elküldése, inkább egy ilyen szerintem egy ilyen személyes ellentét lehetett, legalábbis nekem valahogy így jött le. Ez biztos, valószínűleg ez volt a fő ok, tehát egyértelműen így tűnt, hogy valami nem működik kettőjük között, de hát ilyenkor bizonyos szempontból szerencsés is, hogyha történik egy váltás, mert azért nagyon nem jó, hogyha tényleg a tulaj hosszú távon nagyon nem szereti a csapatvezetését, akkor valami félre fog menni. De másrészt ugye az a fő narratíva, hogy a Rabel milyen jó edző volt, és hogy milyen kár, hogy kirúgták, és ez még alapvetően nem is feltétlenül nem értek egyet vele, csak vannak azért nekem is fenntartásaim, tehát hogy akármilyen jó edző Rabel, azért tényleg ez az utolsó, ugye az előző szezon második fele, amikor tényleg sorozatban 6-ot kaptunk ki, vagy valahogy így, és aztán most ez a szezon, azért így együtt nagyon sok. Tessék? Bocsánat, 7-szer kaptunk ki. 7-szer. Szóval az a lényeg, hogy a szezon végén, és csak egyet kellett, és már tudtuk abból, hogy a 7-ből egyet, ha megnyerünk, akkor megvan a divízió. Gyakorlatilag ez így van, szinte biztos volt. Ki volt matekolva ez, meg így 7 meccsel vége előtt. Azt minden lehetett veszni, és az elég kínos volt. Ez a szezon nagyon kínos volt. Tehát az NFL-ben talán, hogy csak ezt az időszakot nézzük, most nyilván egy ilyen
válogatás, de akkor ez az egyik, ha nem a legrosszabb mérleg, tehát Carolina-nak valószínűleg rosszabb, de így körülbelül ennyi az egész ligába. Most, hogyha akkor mi lenne, ha Vrabel rossz edző lett volna, akkor mennyivel több meccset tudtunk volna még elveszteni? Tehát ugye nagyon sokat nem. Úgyhogy ebből a szempontból azért, ha valaki jó edző, akkor valamit azért hozzá kéne tenni, egy-két győzelmet hozzá kéne tudnia tenni a teljesítményhez, akármennyi sérülés van, akármennyire problémás a játékos állomány. Hát a játékos... Most beleszólok, csak tehát a múlt szezon végén is Tannehill megsérült. Az a Malik Willis állt be, akit mi is mindannyian azt mondjuk, hogy reménytelen volt már az első meccsektől. Meg Joshua Dobbs állt be a legvégén, aki meg mindenhol hozott 2 győzelmet, ahova leigazolták idén. A semmiből. Aztán utána kiderült róla, hogy nem egy nagy játékos. Csak így egy meccset lehetett volna nyerni, ezért voltak gyengébb ellenfelek abban a 7 meccses szériában. Még az Jacksonville utolsó meccs is simán nyerhető lett volna, ahol tényleg... Ilyen nehéz volt a helyzet, nem azt állítom, hogy meg kellett, hogy nyerni Super Bowl-t. Volt a mai napig, ugye sokan vitatkoznak róla, hogy az emlékezetes, ugye Dobbsnak a fumble-ja, amit azt mondják, hogy nem is fumble volt, és ha az nincs, akkor gyakorlatilag kézbe tudtuk volna, tehát le tudtuk volna menedzselni úgy a meccset, hogy megnyerjük gyakorlatilag. Tehát azért volt itt azért egy nagy adag, szerintem bal szerencsénk is, másrészt meg azért Vrabelnek a keze meg volt kötve idén. Hát azért látjuk, hogy volt egy cup hell, tehát egy csomó embert el kellett küldeni, hogy egyáltalán ugye bekerüljünk ugye pozitív tartományba. És akkor utána is kiket tudtunk hozni. Hát én gyakorlatilag másodvonalas játékosokat a Philadelphiából elküldött elsőkörös Bast Dillard, Alshire, aki egy draftolatlan középső linebacker, Sean Murphy Bunting, aki hasznos corner, de hát azért nem tartozott ő se a krémhez, tehát... Meg az a szezon... a kerettel, tehát világos, én csak azt mondom, hogy mi lett volna ennél, ha egy rossz edzőnk van, akkor mi történik? Tehát akkor mennyivel sikerül még több meccset eszteni, a 7-nél rosszabbat nem lehet, és ebben azt mondom, és akkor most 6 győzelem helyett van 4, ha most mondjuk én vagyok az edző, vagy nem tudom, valami teljesen kontárember. Tehát nagyon-nagyon nehéz ennél sokkal rosszabbat csinálni, mint amit a Vrabel csinált, akármilyen gyenge a keret. Főleg úgy, hogy azért úgy mentünk neki a szezonnak, ugye tavaly pláne, főleg ahogy állt a szezon fejénél a helyzet, illetve még egy kicsit idén is, hogy na, ezzel a bandával, Bayard, Henry ezzel a bandával, ez még egy ilyen utolsó vagy utolsó utáni próbálkozás arra, hogy rájátszásban ne csak bejussunk, hanem esetleg valamit csináljunk is ott. És ehhez képest iszonyat messze volt mind a kétszer a csapat, úgy mondom a teljes szezon felétől kezdve. Nyilván 1000 más oka is van. De hogy azt mondom, hogy ha Vrabelnek akkora hozzáadott értéke van, akkor azért annak ki kellett volna jönnie legalább abból, hogy 8 győzelmet akkor is megcsinálunk, hogyha minden tönkre megy. Meg korábban ezt csinálta azért a Vrabel, vagy ilyen dolgokat csinált. Ez a Jeff Fisher is ezt megcsinálta még a maga idejében, hogy gyenge csapatokban is kihozott 7-8 győzelmet. A másik, ami... igen, de hát azért a Vrabelnek előtten, tehát gyakorlatilag ez az első negatív szezonja. Tehát előtt azért úgy a második, hogyha a tavalyit is oda számítjuk. Tavalyi második. Oké, de hát a sérülés hullámig ugye 7-3-ban álltunk, és utána lett ugye 7-10. Hát én is ezt akartam, igen, hogy ott már azért tegyük hozzá, hogy a Z csapat játszott körülbelül, tehát az elmúlt 3 szezon nézzük, akkor az a 22-es, a 21-es is tele volt sérülésekkel, ez a 22-es az csak tetőzte. Talán idén is sok volt, de idén nem volt annyi sérülés, tehát úgymond az nem, de az a 22-es az a csúcs volt majdnem, hogy szerintem. Jó. Akkor erre is kitérek, ezt a végén akartam mondani, de ez a sérülésért én ezt abszolút megértem. Egyrészt tényleg van egy olyan, hogy a Vrabel is mondja, hogy hát ez a next man up mentality, mert mit tudom én, tehát hogy lehet tényleg egyet csinálni, hogy főleg védelemben, hogy bárki kerül be olyan a rendszer, meg olyan a csapatszellem, akkor ez nem akkora probléma, ha kiestek a játékosok. De oké, probléma, ha kiestek a játékosok, de hogy ugye, ahogy mondjátok is, meg a számok is mutatják, hogy tényleg nem ebben az évben, de az előtti 2 évben mind a kétszer NFL történeti rekordot sikerült dönteni a sérülések számával. Idén sem voltunk messze tőle. Tehát most idén kevesebb volt a sérülés, de azt hiszem, hogy itt is a NFL top 3-ban voltunk megint. Ugye ennek már azért valami rendszer szintű oka van, én ezt már mondom, tavaly is mondtam,
hogy azért ez nem véletlen, hogyha valahol mindig mindenki lesérül. Azért ott van valami a stábban, ami nem működik. Nem tudom ezért ki a felelős pontosan, meg valószínűleg ők sem, mert ha tudnák, akkor már megoldották volna ezt a problémát. De hogy ezt azért valamennyire a vezetés, és főleg a vezetőedzőnek is a felelőssége, hogy olyan fizikai állapotban jönnek a játékosok, hogy ne sérüljenek le minden héten 5-en. Vagy akkor olyan játékosokat ne igazoljunk állandóan, akik mindig lesérülnek. Nem tudom, hogy ez a stábnak, a játékosoknak, mit tudom, kinek a hibája, de ez nem véletlen, hogy a csapatszinten ilyen NFL történeti rekordokat döntünk minden biztos, évben. Biztos, hogy nem véletlen, tehát az, hogy sorozatosan ez tehát, hogy... Úgyhogy ezért ebben is látom valamennyire vérbe felességet, és nyilván az, hogy Tannehill pont mikor sérül le, az nem az, hogy ezt a Vrabelnek nyakába varom azt az egyet konkrétan, de az, hogy minden évben mindig lesérül, az részben annak a köszönhető, hogy a támadófalra nem sikerült ember találni, aki megszervezi, és nem sikerült játékos találni, aki bedobható, ami ilyen egyrészt a salary capnek is köszönhető, meg a GM-nek is, aki szintén ki lett rúgva, tehát hogy mindenki minden belejátszik, de azért ez egy olyan szintű kudarc volt, én szerintem nem volt akkora pánik itt a Titans kapcsán, mint az elmúlt másfél év, az hogy hadd győzelem mennyi ugye 17 meg 7, az 24, tehát hadd győzelem 24 meccsen, az minősítetlenül rossz, tök mindegy milyen csapattal az NFL-ben, és ehhez képest akkor azt mondod, hogy jaj, de jó, azért ne rúgjunk ki mindenkit, mert mindig csak a koordinátorok a hülyék, meg csak az Amy Adams a hülye, biztos persze ők is, de hogy azért itt van egy felelősség egy idő után szerintem a vezetőedzőnek is, ebben is akár, hogy tudja fenntartani, mert abban is, hogy milyen koordinátorok jönnek mellé, milyen koordinátorokat tud ő megszerezni egyáltalán, ez is valamennyire az ő felelőssége. Én is összességében egyébként most bármennyire negatív vagyok vele kapcsolatban, inkább amellett lettem volna, hogy maradjon, mert azért előtte tényleg nagyon-nagyon jó csapatot rakott össze, mert nagyon jó kultúrát sikerült létrehoznia, de én azért láttam elég súlyos problémákat, amiatt úgy voltam vele, hogy inkább megtartanám, de hogy nagyon hogy mondjam, kérdéses volt nálam a dolog, és ráadásul azt is látjuk, hogy egyelőre nincs új csapata. Hát azért az látszik, hogy ha ő akkora edző lett volna, mindenki azt tartotta róla, hogy ő a tökéletes edző, akkor valószínűleg azonnal lecsapott volna rá egy csapat, és azért nem látjuk ezt, hogy olyan könnyű lenne vele. Valószínűleg nem könnyű vele tulajként, meg general managerként sem, mert azért nem véletlen voltak neki konfliktusai ezeken a posztokon, és valószínűleg az interjúkon sem a legkellemesebb ember, tehát ő egy nagyon sok hatalmat akar, és mindeközben annyira nagy eredménye, főleg az elmúlt másfél évben, ugye nagyon gyenge eredményeket mutatott, más csapatok sem állnak sorba azért, hogy ezt az élményt megszerezzék. Tehát azért én szerintem nem volt akkora hiba ez a Vrabel kirúgás, mint amekkorának szerintem a teljes Titans társadalom ezt így beállítja. Hát hibának én sem mondanám, csak tehát, hogy nyilván, ha így gondolták, hogy nyitni kell, csak én annyiban, hogy én se küldtem volna még erre az évre. Tehát, igen, egy rész azért fel lett így fújva, de alapjában. Tudjátok, nekem az a fő problémám, hogy tehát itt most másfél szezonos intervallumról beszélünk gyakorlatilag. Hát szerintem én azt mondom, hogy ennek nem szabad, persze nyerhetünk volna több meccset is, meg az egy meccs nagyon hiányzott, és az bosszantó volt, de azért előtte volt, hát most mennyi, 3,5 sikeres szezon. És amit te is mondasz, ez a Rajna, tehát egy olyan irányítóval, egyrészt Mariotával voltunk pozitív szezonokkal, plusz Tannehill, aki szintén nem a sztár irányító közé tartozik, tehát mégis ott tudtunk lenni playoff csapatként. Most idén ez új garnitúra, és most egyből negatív szezonnal nyitnak, akkor az milyen megítélés alá fog esni? Valószínűleg rossz. De valószínűleg nem lesz része, ugye az a másik a Vrabelnél is, hogy és ez most bárki is jött volna ide. Szerintem egyébként a Vrabel is nem biztos, hogy nem örült annak, hogy itt elmegy. Még ez is benne lehet, hogy ebben egy kicsit azért az ő saját vágya is benne vannak. Mert Vrabel azért nem olyan edzőnek tűnik, aki az újjáépítések mellett van, hanem ő mindig szeretett volna új veteránokkal. De ugye nem értek egyet, mert ő többször nyilatkozta a szezon alatt is, hogy nem akar elmenni innen. Nyilatkozta, persze, mert ez a jó PR. Az, hogy összességében mi volt itt a háttérben, azt nem tudjuk, simán lehet, hogy ez igaz. Én azt mondom, hogy szerintem Vrabel nem egy tipikus, tehát ő arra nagyon jó, hogyha van egy egészen jó kis csapatod, vagy kereted, akkor abból ő egy nagyon masszív csapatot tud összerakni, ezt láttuk korábban is, akár közepes csapatokból is,
kifejezetten stabil csapatot tud összerakni, amit megcsinált. Hogy újjáépítésre ő alkalmas legyen, hogy kifejleszten egy új irányítót, meg mit tudom én, ebben lehet, hogy neki se volt sokkal hozzá, még nem is biztos, hogy erre a legalkalmasabb. Tehát ebből a szempontból is, hogy most valószínűleg a következő év, most nem látjuk még a pontos keretet, de azért nem úgy tűnik, miután elég sok baj van támadó és védő oldalon is, személyi szinten, nem úgy tűnik, hogy most jövőre, nem tudom, Super Bowl esélyes csapat lesz itt. Tehát valószínűleg akkor legyen egy újabb negatív szezon, Vrabel, és akkor valószínűleg akkor rúgnák ki, hogy akkor most már 2,5 éve gyenge, és akkor ugye megint nem állunk sehol máshol. De a Amy Adams meg a Carton is ő magát védte volna. De így most a saját magukat nem tudja, hogy fogják megvédeni. Az Amy Adamsnek viszonylag stabil a helyzete a tulajdonosként, de nyilván a Carton esetében ez egy nagy rizikó, mert ugye ő akkor most itt alig van itt, és gyakorlatilag most ő neki mindenki hozzá kötődik, tehát ő simán beéket azzal, hogy gyengék leszünk. Ő nyerte meg itt a hatalmi harcokat, ő maradt itt. De valószínűleg azzal nyerte meg, hogy az Amy Adamsnek ő mindenre azt mondta, hogy igen, nagyon jó ötlet, tehát hogy nekem nagyon így tűnik, hogy ő ezzel került oda. Aztán meglátjuk, hogy ebből én nagyon meglepődnék, hogyha ezzel a jelenlegi kerettel, ami nyilván még alakulni fog sokat, nagyon nagy teljesítmény lenne a következő szezonban, és akkor lehet, hogy inkább mindenki rögtön a Cartonnak a fejét fogja követelni. Tehát ez egy ilyen gyorsan változó világ ebből a szempontból. Én is, még egyszer ismétlem, én megtartottam volna a Vrabelt, tehát ez nem is lett volna, de nem azt mondom, hogy ezt kérdés nélkül tettem volna meg, hanem azért láttam olyan jeleket, hogy nem tudom elképzelni, most a Vrabellel következő rájátszásba kerüljünk, főleg, hogy a Houston itt van a csoportban, ami most már eléggé jó alapokra épül, és ezért igazából azzal csak elodázták volna ugyanazt a döntést, ami végül megtörtént. Valóban ilyen személyes, hogy kinek mi a felelőssége dolog szempontból lehet, hogy rosszul csinálták ezt a Cartonék, de hogy összességében szerintem a végeredmény az szinte elkerülhetetlen volt. Ahogy Rajna is említette, hogy nem biztos, hogy Vrabel a kompetens abban, hogy egy új irányítót úgymond kineveljen, úgymond. Én szerintem ez is közrejátszott ebben, hogy ugye elküldték, mert valljuk be azért ő csak védekező, szemléletű edző, és ebből a szempontból pedig az új edző, Brian Callahan, úgymond egy érhető választás, hogy támadó koordinátor, ugye a Bengalsnál volt. Én, amikor feldobták itt a neveket, meg hogy kiket interjúztatunk, én úgy voltam vele, nyilván ugye ilyenkor nem tudja az ember, meg van egy kis előélet, stb., de mindenképp úgy voltam vele, hogy ha már egy új irányítót próbálom beépíteni, akkor mindenképp egy támadó szellemű gondolkodású edző érkezzen. Ez meg is történt, úgyhogy így visszatérve szerintem ugye ez is lehetett az egyik személyes ellentét mellett még, hogy mégis úgy gondolták, hogy nem Vrabel lesz az, aki egy új irányítóba úgymond bele tudja fektetni a munkát. Mit szóltok Brian Callahan kinevezéséhez? Hát igen, meglepett abban a szempontból, hogy nem az ő neve forgott elsősorban itt a mindenfajta edzőjelöltek között. Nem csak nálunk, hanem általában a ligában. Ugye a Cincinnati-nél ugye ott is a Burrow sérülés azért befolyásolta a dolgokat, de nem volt annyira kiemelkedő ez a Bengals offense most pont ebbe az évben. Ugye korábban is az, hogy iszonyat tehetséges játékosok voltak ott a Bengalsban, tehát a támadófalban is, de hát főleg az, hogy Burrow és akkor az elkapósorban, főleg Jamar Chase azért, tehát nem ilyen játékosai lesznek itt, egészen más felépítés kell. Szóval az, hogy az ő képességei azok pontosan milyenek, az nekem nem világos, ilyen ilyenkor az ember reménykedik, de hogy teljes, hogy mondjam, homály az, hogy most itt ebből mi lehet. És hát akik alatta vannak, most ilyen az apja, az, nekem inkább az apjának örülök, mert ő azért jó támadófalakat rak össze most már nem tudom generációk óta, és arra nagy szükség lenne itt most a csapatnál, azt szerintem lelkesítő, de hát hogy mondjam, a védőkoordinátor személyébe se sikerült olyan jót szerezni, olyan nagy nevet legalábbis, aztán fogalmunk nincs, hogy pontosan milyen védelmet fog itt összerakni. De nekem azért ez a stáb olyannak tűnik,
akitől, hogyha itt nagyon-nagyon rosszul mennek a dolgok, reméljük nem fognak, akkor gyorsan megválnak. Tehát, hogy ezek nem akkora nevek, nem is akkora pénz, nem Sean Paytont igazoltuk 10 évre, aki, hogyha beég, akkor is maradni fog, hanem ez egy olyan stáb, akinek bizonyítania kell ahhoz, hogy akár 1 vagy 2 évnél tovább itt tudjon maradni. És én nem zárom ki abszolút, hogy ez működjön, szerintem teljesen nem tudjuk, hogy Callahannek pontosan mik a kvalitásai, mert főleg, hogy Zach Taylor is ugye támadószeremedző, azt, hogy neki mennyit tett hozzá igazából ahhoz a Bengals offense-hez, ami megint csak mondom, az egyéni tehetségekre épül elsősorban, azt azért nem tudjuk, és hogy egy teljesen semmiből új csapatot építeni mennyire képes, arra semmilyen előzetes információnk nincs, úgyhogy ez tényleg egy ilyen, hogy mondjam, feldobtunk egy pénzérmét, és nagyon reméljük, hogy Callahan ebből a szempontból beállik. Az biztos, hogy én is örültem neki, hogy támadó szememű vezetőedzőt választottunk. Ja, nekem is pont ez jutott eszembe, hogy ezt akartam mondani, hogy hát arról jöttek hírek, hogy a Taylor hívta a Bengalsban a játékokat, és nem ő. Tehát játékokat nem hívott egyáltalán. Ez a Frank Reich eset egy kicsit, ugye, hogy ott is ugye a Doug Peterson féle offense miatt ugye ő azért kapja a vezetőedzői állásokat folyamatosan, mert egyszer nyert egy Super Bowl-t Nick Foles-szal, de hát ott is, hogy ez mennyit tett hozzá, az egy jó kérdés. Úgyhogy hát érdeklődése, hát nehéz megmondani, nyilván az ember azt kívánja, hogy sikeres legyen. Hát amit mondtál, ugye a Rajna, ugye a védőkoordinátor, hát a Wilson, ő viszont a Ravens-től jött, tehát ő azért szerintem ott azért jó munkát, igaz, hogy csak ugye defenzív backekkel foglalkozott, nekik volt az edzőjük, de hát ott elég sok dicséretet kapott, hogy jó munkát végez, és állítólag ott is én olyat hallottam, de hogyha nem így volt, akkor elnézést, hogy akár ott is a védőedző posztot esetleg megkaphatná. Hát nem kapta meg, hogy akkor valószínűleg ott marad, nem hiszem, hogy Titans az jobban hangzik neki. Volt, tehát ő is benne volt, hogy előléptetik. Úgyhogy nem tudom, nehéz így megítélni. Nekem itt az a problémám, amit mondtam nektek, hogyha nem jön be ez a kinevezés, akkor ki fogja elvinni a balhét. Nyilván egyetértek vele, hogy Carton is kell, de hogyha Carton elviszi a balhét, akkor megint kezdődik újra az edzőkeresés, a GM keresés, az edzőkeresés, de akár lehet, hogy még az Amy Adamsnek a posztja is megint el tudom képzelni. Persze ugye azért bizonytalan ez a helyzet, mert nyilván egy támadó koordinátor, aki előtte nem volt vezetőedző, ugye nem tudunk róla semmit, ugye van ez, hogy nem ő hívta a játékokat, stb. De igazából ez mondhatjuk ugye, hogy ez lehet egy pozitív is, mert ugye nem látok vezetőedzőként, most ugye a kezébe lesz az irányítás, valahol úgymond el kell kezdeni. Ugye abba bízunk, hogy hát ugye volt egy pár interjú, megfelelően választották ki az embert. Nem tudom, olvastátok-e, Peyton Manning elég pozitívan nyilatkozott róla, mikor a Broncosnál együtt dolgoztak. Persze nyilván egy vezetőedzői pozíció mindig más, mint egy támadó koordinátor, vagy védőkoordinátor, vagy legyen ez egy irányítóedző, de igazából most ebből a szempontból Rutri, de ha megnézzük, Arthur Smith se tudtuk, hogy a tight end edző, és akkor mire lesz képes támadó koordinátorként, aztán ugye elég jól jöttünk ki ebből. Meg hát ugye olyan is van, hogy vannak olyan edzők, akik főedzőnek úgymond nem megfelelőek, de koordinátorként, támadó vagy védőkoordinátorként pedig kiemelkedőek. Ugye Schwarz is így volt, azért mondhatjuk, hogy védőkoordinátorként kiemelkedő, de ugye a Lionsben nem volt ott több probléma is, vagy annól korábban Wade Phillips
védőkoordinátorként szerintem utána, hogy ott a Cowboys-tól távozott, szerintem utána védőkoordinátorként is jó volt. Vagy mondhatnánk ugye mert nagyot is úgy, hogy ebből a szempontból Lutri, de nem tudom, én mindig úgy vagyok vele, hogy megadom az esélyt, vagy mindig úgy pozitívan állok hozzá. Főleg így, hogy ugye nem látunk volna olyan előéletet, hogy mondjuk valahol leszerepelt volna, vagy nem. Mert nem szerepelt föl se, tehát hogy igen, így. De igen, így volt, hogy a pozitív részét lehet keresni benne. Igen. De egyébként lehetne mondani Vrabelt is, mert a védőkoordinátorként nem volt sikeres Houstonban, nálunk meg sikeres lett vezetőedzőként. Igen, hát ugye, de a Vrabel eset az ugye másod. Vrabel, de a játékos múltja miatt, meg úgy általában azért pletykálták róla, hogy hát ő egy milyen jó vezéregyéniség figura. És ugye azért lett ő elhúzva, nem azért, mert a taktikai zseni lett volna, amit azért láttunk itt a csapat környékén is, hogy nem ez volt, ami őt igazából elvitte. Tehát azért Kelleherről és Wilsonról sem annyira beszéltek, mint nem tudom, nagy potenciális jelöltekről, edzőnek, meg védőkoordinátornak. Fölmerültek, de hogy így a sokadik sorban. És hogy nem az van, hogy nagy nevű. Tehát tényleg nem egy Sean Payton jött ide, vagy valami tényleg nagyon nagy név, akire lehet mondani, hogy akkor na erre építjük a csapatot, hanem inkább úgy látszik, hogy ezek kipróbálunk valakiket, akik tökről bejöhetnek. Tehát amikor Zach Taylort elhozták ugye a Ramsből a Cincinnati-be, ugye abból se lehetett tudni, hogy ő mennyire jó, és aztán összerakott ott egy egész jó csapatot. Tehát nem állítom, hogy ez nem jöhet be, csak tényleg a teljesen sötétbe tapogatózunk, mert semmi. Érdemi múltjuk nincs, ami van múltjuk, az sokkal kisebb szint, mint amit most kell majd teljesíteniük. Meglátjuk, hogy megugorják ezt a szintet. És akkor, ahogy már említettük korábban, ugye itt hamarosan már jövő héten itt nyit a szabadügynök piac. A keretet tekintve igazából mondhatjuk, hogy nem történt semmi. Henryről azért ugye az utolsó meccse előtt nyilatkozott is, hogy valószínűleg ugye nem marad, teszteli a piacot. Az ugye várható is volt, az előző... Hát annyi történt, hogy ugye a franchise tag kiosztás megtörtént, és Henry nem kapta meg, tehát valószínűleg így van. Hát ez várható. Nem fogjuk itt tartani. Igen. Ugye cap space tekintve azért nagyon jól állunk, nyilván ezt észre kellene elkölteni, vagyis hát nem is elkölteni, hanem úgymond jó irányba fordítani. Nagyon nem tudunk itt mellé lőni, vagy így beletippelni, hogy mi lehetne. Nyilván elkapó cornerback az mindenképpen kellene, ha Murphy Buntinggal például nem hosszabbítunk. Hát ugye beszéltük, hogy Hopkinson kívül nincs senki. Sokat írják ugye Higginst a Cincinnati-ből, hogy nagyon ajánlkozik. Tehát franchise-teget kapott a Bengalstól, tehát ő nem hiszem, tényleg arra. Ő nem hiszem, hogy igen, ő akkor biztos, hogy nem. Úgyhogy nem tudom, nektek van esetleg valaki, akit szívesen látnátok a csapatban, érdemes lenne megfizetni. Ja, sokan vannak. Igazából tényleg nagyon annyi irányba el lehet indulni, mert annyira nincs senki a csapatban. Tehát, hogy elsősorban azt ki kell találni, hogy drafton kit látnak, és hogy levisznek ki az, aki kell, ezek az elsődleges kérdések. És itt én szerintem ugye most iszonyat nagy cap space van tényleg a Tennessee, tehát hogy az egyik legnagyobb a ligában, ami nagyon furcsa ahhoz képest az elmúlt években, ugye tényleg minden centért így küzdeni kellett. Azért is jöttek ilyen rossz minőségű játékosok a szabadidők piacról. Nagyon, én nem óvatosan költekeznék, tehát nem szereznék sok pénzért közepesen öreg játékosokat. Tehát relatív fiatal szabadidőkök közül, akire tényleg azt látják, hogy a jövőben is használható, azokra érdemes kiadni pénzt. De szerintem ez a csapat, miután nem a jövő szezonban fog valószínűleg a legjobb lenni, ezért óvatosabban bánnék a pénzzel, és szerintem egyébként valószínűleg az Emir is egy kicsit spórolgatni akar, azért ugye neki is ott a pénzügyek szempontjából ez nem mindegy, és szerintem nem is lesz az, hogy tömegek hatalmas pénzért fognak érkezni. Én is erre gondoltam egyébként, hogy mivel építkezésben vagyunk, én nem biztos, hogy rámennék bármilyen nagy névre, mert nincs értelme. Elsőnek egy csapatot kell fölépíteni, a hiányposztokat rendbe tenni. Szerintem
a legnagyobb mértékben a támadófalhoz kell hozzányúlni kell, ugye leftekről, szerintem center is, mert én nem szeretném, hogyha Brewer-t megtartanánk, hanem szerintem hozzunk egy normális center. Hát nem tudom, White-ökölben a Trevert még megpróbáljuk-e esetleg megversenyeztetni valakivel, és nem nyilván a veterán Hubbard-del, illetve hát jó lenne tudni, hogy Rygaard poszton mit akarunk, tehát hogy Brunskill-ral gondoljuk el továbbra is a posztot, vagy oda is egy fiatalt akarunk hozni, de minden esetre legalább 3 ember a támadófalba szerintem kellene. Én nekem, ha tippelni kéne, akkor szerintem Brunskill marad. Left tackle-be én azt mondanám, hogy hozzunk a draftról, tehát én nem nagyon próbálkoznék itt szabad ügynökkel. Hozzuk el a élhető legjobbat, hát nyilván attól függ előttünk, hogy ki draftol, de én a left tackle-t úgy mondanék vele, hogy hozzuk a draftról, és akkor bízunk benne, hogy egy jó 6 évre, 7 évre letudjuk azt a posztot, de hát ezt csak akkor tudjuk, ha valóban odahúzunk, és látjuk játszani a játékost, tehát, de igazából most ha azt nézzük, én sem vagyok ennek a vagyonköltegezésnek úgymond a híve, mely csapatot tekintve, hogy ugye látok már itt egy pár csapatot, hogy ilyen giga szerződéseket adott, véletőnek gondolt jó játékosoknak, aztán teljes bukás lett úgymond a vége, meg hát ugye azért egy pár rossz szerződés azért az befolyásolja a csapat jövőjét is. Másik kérdés az meg, hogyha ilyen középszerű játékosoknak adunk alacsonyabb fizetést, és elhozzuk őket, az, hogy mennyire tudunk előrelépni. Szerintem most nekünk maximum pozitív szezonra kell rámenni első körbe, mert újjáépítésben vagyunk, mert ne azért, hogy pofozógépek leszünk, ez egyértelmű. De hát szerintem egy pozitív szezonnál többet nem nagyon kell egy első körbe megcélozni. Igen, csak végül is levisztek, és úgymond csak meg kell valami alapozni tehát nem lehet arra, hogy csak Hopkinsra hagyatkozunk. Hát oké, de ott van a draft is, tehát ugye arról nem beszéltünk, azért a draft is elég, tehát nem nézett ki rosszul, tehát ugye Skorinski, Spears, a Titan Weil, ugye Jalen Duncant is láttuk a pályán. Azért itt szerintem jó sok, tehát tudtunk hozni a fiatalokat, akik hosszú távon azért már most a jövőbeni csapatnak a alaptagjai lesznek. Rajna, esetleg valami záró gondolat még? Nem nagyon van. Én most megint ugye tehát hogy teljesen más most már a hozzáállásom a Titanshez, mint volt tavaly meg az elmúlt 3-4 évben, nem vissza kell menni, nem tudom, Laker Mariota féle évekhez, amikor így jaj, de jó lenne tényleg egy pozitív szezon esetleg, és nem pedig az, hogy hát ez a divízió meg kéne legyen, mert azért ezt mindig hozzuk. Tehát azért ez egy egészen más hozzáállás, és akkor vissza kell szokni abba, hogy bízunk a draftban, és akkor hát, ha lesz ebből valami. És ezért ez elég szomorú, mert jó volt azért ebből a szempontból az elmúlt 5 év, hogy legalább voltak elvárások a csapattal szemben. Hát igen, meg hogy nem volt ez a feldobjuk akkor a szezont, akkor menjünk a draft tőkére, tehát én inkább, ahogy mondtam korábban is, inkább nézek egy úgymond jó pár győzelmi meccses szezon, mint hogy szenvedjünk ilyen 2 győzelem, mert tehát volt olyanban is részünk, de hát szerintem igen, ebből a szempontból a Fischer évek, amiket ugye ezért nincsen olyan pozitív megítélése utólag, azért nem voltak rosszak, mert tényleg akkoriban az, hogy egy ilyen 6-7 győzelem a legrosszabb szezonban is összejött, annak volt egy olyan pozitívum, hogy ugye 12.-3. hétig azért az ember úgy érezte, hogy itt abszolút versenyben van a rájátszásért. Még a legrosszabb időszakban is. És hogy azért olyan szezonok nem voltak, ami tényleg az, hogy na a 3. hét, akkor ki van a drafton. Tehát ez, és reméltek ez most sem fog bekövetkezni, de azért ez az idei szezon ez nem volt messze ettől.
És azért az ilyenkor elég szomorú, tehát hogy és már a szezon második felében azért elég sok meccsre úgy ültem, hogy na jó, nézzük ezt is meg, de hogy olyan iszonyatosan nem érdekel, hogy mit csinálunk, mert kb. Jobb ugye, ha kikapunk, mint hogyha nyerünk. Hát ugye a hatodik fordulóban volt a Londonban a Ravens meccs, ugye a Tannehill akkor sérült meg, onnantól már lehetett tudni, hogy akkor mégis ennek a szezonnak már reszeltek. Igen. Azért Igen. a hatodik meccs is az elég korán van már. Igen. Na, szerintem mindent már beszéltünk itt a szezon értékelővel, szezon értékelő keretén belül. Hát várjuk akkor a jövő heti piacnyitást, valamint a draftot, aztán majd a későbbiekben a szezon előtt egy szezonbeharangozó podcasttel jelentkezünk, és meglátjuk, hogy hogyan sikerült összerakni ezt a keretet, kinek hogy tetszik, aztán nekivágunk az új szezonnak. Srácok, köszönöm szépen a közreműködést, aztán reménykedjünk egy sikeres csapatépítésben. Nektek pedig köszönjük, hogy meghallgatottuk. Tighten up, sziasztok! Sziasztok!